Hello, kedves Balloon World partnerünk, szemléletváltó, innovátorklub tag, vagy bárki, aki nézi ezt a videót, ami a Balloon World vállalati kultúráját és annak értékpontjait mutatja be, amiből mi Balloon World a válság idején is merítünk, amihez mi visszanyúltunk. Most a 7-es és a 8-as pontról van szó, a rugalmasságról és céltudatosságról. Én ezt a két pontot összevontam. Az előző videóban elmondtam, hogy ezt miért tettem, ez pedig annak a videónak a folytatása, a második fele. A hírtechnikánál hagytam abba, és ott, hogy nekünk ez a technika segít abban, hogy a tényleges feladatainkat priorizáljuk. És azt gondolom, hogy most talán különösen fontos, hogy a sürgős és a fontos feladatokkal foglalkozzunk, ne pedig a nem sürgős és a nem fontos dolgokon vacakoljunk és maszatoljunk, és különösen fontos az, hogy fókuszban tartsuk magunkat. Nekem a szétszórtságom és a túlzott spontaneitásom miatt mindig is volt kihívásom a fókusszal kapcsolatban, de a válság hatására valami csodálatos módon összeszedtem magam. Nagyanyám szokta mondani, hogy a kényszer nagy úr, hát most kényszer van, úgyhogy úgy tömbösítek, fókuszálok és koncentrálok, mint a kisangyal, és tényleg képes vagyok a figyelmemet a fontos dolgokra rátenni, és nagyon jól ki tudom válogatni a nem fontos dolgokat, úgy, mint még soha. Minden nap mantrázom kedvenc tanárom, Tony Robbinsnak a szavait, ahová a fókuszodat, a figyelmedet teszed, az energiáid oda mennek, és mint tudjuk, az energia az teremt, a pénz is energia, úgyhogy nagyon-nagyon fókuszálok. Úgy az angolul sokkal jobban hangzik, és még rímel is ez a mondás, és én angolul szoktam mondogatni magamnak, így hangzik: where focus goes, energy flows. Szóval ezzel csak azt szeretném mondani, hogy nagyon fontos az, hogy hova irányítod most a figyelmedet, és az is, hogy hova nem. Például én nem pozitív emberekre nem pocsékolom az időmet, és az energiámat, és a figyelmemet. Károgni könnyű, de engem azok az emberek érdekelnek, akik tesznek és cselekednek, bár ezzel semmi újat nem mondok, ha nincs válság, akkor pont ugyanígy nem érdekelnek a negatív emberek, és nem töltök velük időt, és imádom használni Wolf Gábor mondását is, miszerint téged körülvevő 5 ember átlaga vagy. Az én kis fejemben a fókuszhoz kötődik még egy szó, és ez a szó a lean, azaz a karcsúság, a karcsúságnak a megteremtése, vagy a karcsú működés, cégre gondolok most, a lean működés. Nekünk ezen mindig is rajta volt a figyelmünk, de most aztán még inkább nagyobb figyelmet teszünk rá. Ez a lean úgy is ismert, mint például a Toyota módszer. Mi ezt már elég régen bepakoltuk a cégbe, de így, hogy most akár teljesen újra kell terveznünk a bizniszt, vagy akár egy teljesen új céget kell majd felépítenünk a romokból, ez a lean szemlélet számunkra most még nagyobb értelmet nyert, vagy még nagyobb figyelmet fogunk rátenni, mert tudjuk, hogy nem elég keményebben dolgozni majd a restart után, de egész biztosak vagyunk abban is, hogy sokkal okosabban kell majd dolgoznunk. Én mindenkit arra biztatok, hogy olvasson és nézzen utána, hogy mi ez a lean módszer, mert szerintem a termelékenységre nagyobb szükség lesz, mint valaha a válság után egy cég életében. Egyébként a hivatalos verzió az így szól: egy lean cég nagyobb értéket teremt vevői számára, miközben kevesebb erőforrást használ fel. Tehát kevesebb erőforrás mellett nagyobb értékteremtés, ez a két kulcs szó. És azt gondolom, hogy a lean elvek adaptálása a működési folyamatainkra, azaz a felesleges dolgokat nem csinálni, és a hatékonyságunkat pedig növelni, ez kritikusan fontos lesz a jövőben minden túlélni akaró cég számára. Magyarul mondhatnám úgy is, hogy itt az ideje, hogy tökéletesek legyünk, mert csak a legjobb működési formánkat hozva fogunk túlélni, avagy visszakapaszkodni a válság előtti szintre.
illetve amit még ehhez én hozzátennék, hogy nem csak a cégünknek érdemes tökéletes állapotban lenni akkor, hanem mi magunknak is, mind szellemileg, mind lelkileg, mind testileg. Ha valaki ismeri Tony Robbinsnak a triád háromszögét, akkor nagyon jól tudja, hogy miről beszélek. Így én azt gondolom, hogy most nem a tévé előtti tunyulásnak van itt az ideje, hanem minden eszközt meg kell ragadni, hogy önmagunkat fejlesszük, a csapatunkat fejlesztjük, a folyamatainkat fejlesztjük, és a pénzügyi tudatosságunkat fejlesszük. Nyilvánvalóan ehhez legelőször szembesülni kell, és szembe kell nézni jelenlegi állapotunkkal, és annak, ami esetünkben éppen romló folyamatával, és erre kell ráterveznünk. A 4-es pontban egyébként pont erről beszéltem elég sokat, arról, hogy egy gyors diagnózis keretében nézzük meg azt, hogy hol vagyunk most, mink van most, és ebből hogy tudjuk kihozni a legtöbbet. Amire egyébként én a mi iparágunkban számítok, ugye mi a családi ünnepek és rendezvény dekorációnak vagyunk a parti kellékkereskedői, az, hogy szerintem egy őrült ősz fog ránk várni, az emberek minden rendezvényt, partit, esküvőt, elmaradt ünneplést majd ősz után fognak bepótolni, úgyhogy ezért nekünk most kell azon gondolkodni, hogy mi lesz majd akkor a kapacitásunk, és milyen lesz majd akkor a produktivitásunk, a hatékonyságunk, és igen, a személyes hatékonyságunk is, nem csak a csapaté és a cégé, milyenek lesznek a munkamódszereink, milyenek lesznek a munkafolyamataink, milyenek lesznek a rendszereink. A rendszerekről az előző videóban elég sokat beszéltem, vagy akár kellenek-e új szoftverek, új automatizmusok és új megoldások. Az én válaszom az, hogy igen, mert gyorsabban, okosabban és jobban akarunk majd dolgozni, nem pedig többet. De akár arról is elgondolkodhatunk, hogy elég asszertíve a cégen belüli kommunikáció, a kommunikáció az olaj, vagy a cég olajozottsága a mi olvasatunkban, vagy akár elég törődő-e a kommunikációnk, most is ebben a helyzetben kifelé, a vevők felé, a beszállító felé. Erről is nagyon sokat meséltem a második részben és az első részben. Szóval én kétszer annyi rendezvényt várok őszre és ősztől, és azt várom, hogy kétszer annyit kell majd dolgoznunk, és ezért képesnek is kell lennünk majd kétszer annyit, vagy annál többet is dolgoznunk, azaz kétszer akkora forgalmat átereszteni magunkon, és nagyon fontos az áteresztő képességünk, tehát nem igazán jó, ha sok dugulás van a csőben, mert akkor nem fogjuk tudni átfolyatni magunkon azt a sok munkát, adott esetben sok árut vagy vevő megkeresést. És azt a sok veszteséget is, amit most is az elkövetkezendő hónapokban el kell viselnünk anyagilag, ugye azt is valamikor be kell hozni, be kell pótolnunk, és szerintem ez csak egy gyors áramlású és olajozottan működő cég képes lesz megcsinálni, azaz egy lean elveken nyugvó cég, és ezért van az, hogy én most nem ülök a tévé előtt, és egyébként sincs tévém 5 éve, tehát nincs mielőtt ülnöm. Vissza a célokra egy picit, és pár szót még a számszerűsített célokról szólnék. Én kifejezetten nem szeretem, és sose szeretem a számszerűsített célokat, lehet, hogy azért, mert a számokat sem nagyon szeretem, ezért is nem én foglalkozok a cégben a pénzügyekkel, hanem van egy kiváló pénzügyi vezetőm és egy kiváló pénzügyi asszisztensem. Szóval én soha nem ostoroztam magam és a kollégámat azért, ha nem jöttek a számok. Valószínűleg multi környezetben nagyon nem állnám meg a helyemet, biztos, hogy megőrülnék, mert ott ugye számokat kell teljesíteni, ha törik, ha szakad. Mi pedig ezzel a pénz a melléktermék című gondolkodással megyünk előre, immár 25 éve. Igazából mi csak egyet akarunk, és egyetlen célunk van, az, hogy kiválóak legyünk abban, amit csinálunk. Minket az érdekel, hogy milyenek vagyunk, hogyan hatunk a külvilágra, hogyan és milyen értéket teremtünk. Kb. Ezek
a céljaink, és konkrét számszerűsített pénz és mindenféle célunk nagyon nincsen. Nyilván vannak terveink szervezeti, csapat és egyéni szinten is, és természetesen mi is mindent mérünk, árbevételt, árést, költséget, készletszintet, eredményünket, pénzügyi mutatószámaink vannak, teljesítménymutató számaink vannak, és természetesen mi is jobbak akarunk lenni, mint tegnap voltunk, de nem dőlünk a kardunkba, és nem hagyunk bele abba, ha mondjuk csak 12%-os növekedést tudunk csinálni, és nem a betervezett, vagy előírt 20%-ot. Hát most mondjuk pont egyiket sem. Csak amit mondani szeretnék ezzel, az az, hogy mihez ragaszkodunk, és mihez nem. Mert én mindig azt vallottam, hogy ami nem hajlik, az törik, ezért én nem szeretek mereven ragaszkodni a dolgokhoz, és nem szeretek irreális, meg egyáltalán szinte semmilyen elvárásokat se nagyon támasztani. Ez lehet, hogy furán hangzik, de hogyha hallottad az előző videókat, és a 6. értékpontunkat ismered, ami az önkéntesség, akkor ez talán mégse hangzik olyan furcsán. A rezilienciáról már beszéltem előző videókban, ami ugye egyfajta hajlékonyságot, rugalmasságot, ellenálló képességet jelent, és aminek mi most nagyon nagy hasznát vesszük így a válságban. Úgyhogy a rugalmasságról többet nem mesélnék, viszont 2 érdekes sztorit elmesélnék. Az egyik az nagyon furcsa, és a másik is nagyon furcsa. Kezdjük az egyikkel. Majd interjúban megkérdezték tőlem, hogy én készültem-e erre a helyzetre. Hát én nem azt vágtam rá, ami egy általános helyzet, vagy ami egy általános válasz lenne ebben a helyzetben, hogy hát persze, hogy nem készültem, teljesen váratlanul ért, és hogy miért nem ezt vágtam rá. 2 része van a dolognak. Az egyik az, hogy már egy ideje olyan filozófikus gondolatokon merengtem, és jó pár barátomat fárasztottam is vele, mint például, hogy mi az elég. Mikor elég? Mikor nem kell több? Semmiből. Se pénzből, se utazásból, se semmiből. Hogyha valaki tudja, mi az az enneagram, és ismeri az enneagram 7-es személyiségtípust, akkor meg fogja érteni, hogy engem személy szerint miért foglalkoztatott ez a kérdés, és hogy miért alakultak nagyon másként az idei utazásaim, mint tavaly. Én tavaly 280 napot voltam távol a 365-ből, tehát szinte alig voltam itthon, de valamiért tavaly év végén elkezdtem úgy gondolkodni, hogy itthon kéne maradnom tavasztól őszig. És ezért 2 utolsó utat még beraktam januárban, Indiai óceánt, februárban, Ázsiába kóboroltam, Tájföldön és Vietnámon. Valamiért márciustól szeptemberig nem terveztem be magamnak semmilyen utat, és még mondtam is a barátaimnak, hogy hát én valamilyen nyáron itthon maradok. Levinek megígértem azt, hogy a júliusi szemléletváltónak a nyári táborába Csillával tanítok. Beterveztem 1-2 ilyen saját mentoring programot is, cégtúrát, meg mindent a céghez, és csak őszre lett befizetve egy Perú. Gondolom értitek. Mármint, hogy amit mondani akarok vele, hogy nem tudtam, hogy mi lesz, de valamit mintha éreztem volna. És akkor jöjjön a másik furcsa sztori, mert ez még furcsább, mint ez, hogy nem utazok, pont most maradok itthon. Mi minden évben, évelején csinálunk egy 2 napos csapatépítő 2 napot, vagy programot, ez nem az a fajta, ami az ivós, lerészegedős, bulizós és ott alvós fajta, hanem ez a tanulós fajta, ez a képzés alapú. Sokan jártak már nálunk, például Szalai Ádám, a sikerkódos Szalai Ádám, vagy Szász Matyi a vezérakadémiáról, aki egyszer magával hozta Erdei Zsoltot, madarat is, az olimpikon boxolót. No, idén pedig megjelent Janata Kriszta, január
3-án és 4-én, ugye a Marketing Kommandó kiváló marketing szakember, és sokan nem tudják róla, hogy kiváló HR szakember és zseniális tréningjei vannak, HR tréningjei. Úgyhogy Kriszta nem csak a marketingben penge, hanem a csapatépítő tréningekben is. Nagyon-nagyon tetszett a csapatomnak ez a 2 nap, nagyon élveztük Kriszta játékos gyakorlatait, és azt, hogy egy kiváló pedagógus. Második nap délutánján kaptunk tőle egy záró feladatot, hogy mindig csoportokra bontotta a bandát, azt hiszem, hogy 4 csoport volt második nap délutánján is, és a záró feladat az volt, hogy dolgozzunk ki egy túlélési tervet. Majd adjuk elő a többi csapat előtt, hogy mi a mi túlélési tervünk arra vonatkozólag, hogy ha 1 évre bezárják, lelakatolják a nagy kert és a boltot. 2. Nem nyúlhatsz hozzá az áruhoz, nem adhatod azt el. Ugye kereskedők vagyunk, áruforgalmazásból élünk, az Isten csinál egy kereskedő áru nélkül, úgyhogy eléggé hátborzongatóan hangzott ez az egész feladat, ami az volt, hogy mit csinál, mihez kezd a csapat, ez a 25 ember, hogy maradtok életben az újranyitásig. No comment, hogy ez minek volt az előszele, vagy minek nem. Én általában szoktam figyelni a jelekre, de ezt mondjuk így nagyon nem vettem jelnek. Rengeteg mókás ötlet és megoldás született egyébként, és nagyon komolyan vették a csapatok a munkát, ez szuper jó tréning volt. De pont most hétvégén gondolkodtam el, hogy hát elő kéne kotornom és túrnom azokat a flipchartokat, meg azokat a post-it hegyeket, amik akkor megszülettek, és el kellene kezdenem mazsolázni belőle, mert hát találok benne valami jó ötletet. Úgyhogy 2 kérdés merült fel bennem ezzel a 2 sztorival kapcsolatban, hogy én is éreztem, és Kriszta is érezte vajon, hogy mi közeleg? A levont konklúzióm pedig az, hogy mind a ketten boszorkányok vagyunk, de nem, ez csak vicc, de minden esetben nagyon furcsa. Amit ezzel a 2 sztorival át szeretnék adni, hogy mi itt a Ballonworldnél tényleg készek vagyunk bármivel szembenézni, és ez alkalommal nem csak játékból, csapatépítő játékból, és készek vagyunk rugalmasan új célokat és megfogalmazni és kitűzni magunknak. Ez legyen akár új üzleti modellváltás, új termékfejlesztés, új szolgáltatások kitalálása, vagy akár egy teljesen új szervezetté való átalakulás. Mi egyébként sem soha az akadályokra tettük a figyelmünket, hanem mindig az akadályokon túl nézve a cél lebegett a szemünk előtt. És van még egy mondás, vagy alapelv a Ballonworldnél, szerintem ez az utolsó alapelv lesz, ez az 1%-ok elve, és ez nálunk azt jelenti, hogy mi minden egyes, akár a legapróbb előrehaladást, jobbítást vagy javítást is értékelünk, és pozitívan értékelünk, ezt hívjuk 1%-ok elvének, mert tudjuk azt, hogy az sok-sok-sok 1%-ból áll össze a nagy egész, avagy a mi eredményeink. És befejezésül pedig van még egy dolog, amit el szeretnék mesélni, hogy mi az, amiért én nem csinálok nagy ügyet a célállításból, azon túl, hogy szeretek spontán lenni. Nagyon sokszor megtapasztaltam azt, amit nagyanyám mondott. Mindig ember tervez, Isten végez, és erre igazán egy történet, egy tanmese világított rá nekem, amit Tony Robbins Date with Destiny rendezvényen hallottam néhány éve. Úgyhogy így zárásként ezt a mesét felolvasom nektek, ne izguljatok, roppant rövid lesz. És így szól. Volt egy szegény kínai paraszt, aki kicsiny földjét öreg, kiszolgált lovával művelte, és ebből tartotta el úgy, ahogy magát és egyetlen fiát. Egy nap azonban elszökött a lova. Eljött minden szomszédja, és sajnálatukat fejezték ki a szerencsétlenség miatt. De a paraszt nyugodt maradt.
és ezt válaszolta. Honnan tudjátok, hogy ez szerencsétlenség? A következő héten visszatért a lova, és 10 vadlovat hozott magával. Újra eljöttek a szomszédai, és gratuláltak a szerencséjéhez. A paraszt viszont megfontoltan így felelt. Honnan tudjátok, hogy ez szerencse? A fia befogta a lovakat, és a legvadabb lovon kilovagolt. De a vadló ledobta, és a fiú eltörte a lábát. Minden szomszéd eljött és siránkoztak a szerencsétlenség felett. De a paraszt most is nyugodt maradt, és azt mondta, honnan tudjátok, hogy ez szerencsétlenség? Nem sokára kitört a háború, és minden fiatalt besoroztak. Csak a paraszt fia maradhatott otthon a törött lábával. Itt a vége, fuss el véle, és a tanulság is itt van belőle. Minden dolog értéke relatív, és csak hozzáállás kérdése, hogy mi mit látunk meg benne. A rosszat, vagy valami jónak a csíráját és kezdetét. És azt gondolom, hogy ez pont így van a válsággal is.